Besenyei Zoli vagyok, vagy ahogyan legtöbben ismertek, BZ. Kétszeres Európa-bajnokként szeretném a tudásomat átadni a fiatal rallis nemzedéknek, és közben megmutatni nektek ennek a csodálatos világnak a rejtett titkait. Tartsatok velem egy egész éven át, utazzunk el a világ legjobb helyeire, és ismerjük meg együtt a rally világát. Kerekesszékből irányítani egy csapatot nem lesz annyira könnyű vállalkozás, de garantálom, a legjobbat fogom nyújtani. Ez a rally világ a BZ-vel. Partnerünk a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnap. Hát hello mindenkinek, sziasztok! Eljött az a nap, amire több mint fél éve várunk, így a kis junior csapattal. Végre elindultunk Lengyelország felé az első Rally Európa bajnoki 2021-es versenyre, ugye a híres Rajtpolszkira, aminek ez lesz a 77. edíciója, tehát 77-szer tartják majd meg. És ennek örömére egyébként, hát majd sokszor fogtok róla hallani, hogy elég sok újdonság lesz ezen a futamon, többek között Varsóban lesz a célja, úgyhogy etapozunk majd eleget. Most nekiálltunk kirándulni és etapozni egy komolyabbat, hiszen közel 1100 kilométerre megyünk Mikolajkiba Budapestről. Kamera mögött László lesz egész héten velem, és a mögöttünk lévő viszonylag átlátszó fehér Passatban pedig ott ül Martin és Dávid, hozzuk lábon az edzőautót magunkkal. Szerda reggel van, a hangomon hallhatjátok, hogy aludtunk, ha nem is sokat, de nagyon jól el vagyunk Lászlóval, és eljöttünk reggelit vásárolni, meg felkészülni a napra, hiszen van nálunk hűtőláda, meg minden egyéb, amit majd napközben úgyis megmutatok, hogy hogyan készülünk föl egy tréning napra, de ugye ma tesztelni megyünk a fiúkkal, és ugyan ott lesz a csapat, akiknél mindig van minden, de szeretünk mi is felkészülgetni, ezért eljöttünk vásárolni. És csak azt akartam megmutatni, mekkora császár itt Kubica a környéken, meg hát egész Lengyelországban, hogy nyilván itt van a Rally EB, de hát azért a biztonság kedvére idehaigáltak nekünk designban egy jó kis Orlen Forma 1-es autót, ez egy 2018-as Kubica féle hát makettautó, mert nyilván nem eredeti, de nagyon kis látványos, és ide kirakták a kúthoz. Ahhoz a kúthoz, ami a városban a legnagyobb itt Mikolajkiban, és aminek egyébként még egy fontos része van. Ami miatt nekünk ez a kút különlegesen fontos az, hogy a junior bajnokságban, az ERC-ben olyan szabály van, hogy mindenki 98-as benzinnel kell menjen, azaz utcaival, amivel ti is jártok, és azt ráadásul egy központi kútból kell megvásárolni. Tehát ahhoz, hogy ne lehessen még ezzel se nagyon csalni, ezért nem lehet az, hogy mindenkinek 98-as van, de mindenki otthonról hozza, a Shell-ről, a MOL-ról, a OMV-ről, a Orlenről, a bárhonnan, hanem mindig van egy meghatározott kút, ahol ezeket meg kell vásárolni, kannába megveszik a csapatok, és ők tankolnak. Elég gyakori a mintavétel egyébként, ez szinte kötelező is minden versenyen, és sajnos, vagy nem sajnos, volt már az elmúlt időszakban olyan, hogy azért valakitől elvették a pontját egy junior bajnokságból, mert nem felelt meg a benzinje. Nem azért, mert nem 98-as volt, hanem azért, mert nem az az összetétel volt, amit azon az exakt kúton lehetett megvenni, ahol a szabály szerint kellett megvenni. Úgyhogy nekünk, illetve a csapatnak ezért nagyon fontos ez a benzinkút, és egyébként a háttérben, csak hogy biztosak lehessünk, megérkezett a vas, megtankolják gondolom a teherautót, és a csapat is indul ki majd a tesztünkre, amire még van időnk, és hát imádom látni, amikor megérkezik a tréleren a kis versenyautó. Szóval ezért fontos ez az Orlen kút, és a lengyeleknek meg azért fontos, mert itt van Kubica, úgyhogy megyünk, reggelizünk, aztán a tesztről jelentkezünk. Készül a csapat a teszt helyszínen, egy darab remek ilyen homokutunk van, 2,7 km, ahogy a Dávidtól megtudtam. Pakolászik mindenki, közben a fiúk nézik, hogy milyen fejlesztések vannak az autón, hiszen bekerültek azok a dolgok, amiket még kértünk, mint például a Makita pisztolynak, illetve hát a
kulcsnak a tartója, meg ilyen apróságok, amik a kerékcserénél kellenek. Úgyhogy így installálgatjuk magunkat szép nyugodtan, és készülünk a tesztre. Most még a nagy sztori nincsen. Most, hogy végeztünk a teszteléssel, üljünk is autóba és fedezzük fel a szervizparkot. Bajnokságon már a pályabejárás is egy nagyon nehéz folyamat, így a fiúk a mai napon nem kevesebb, mint 5 pályát fognak feldolgozni, ebből az egyik 140 kilométerre van, amiért le kell menni, kétszer megcsinálni, majd visszajönni, úgyhogy hát nem lennék a helyükben. Fú, kellően el van használódva az arcunk, ahhoz képest, hogy mi Lacival ma igazándiból csak követtük a fiúkat, és megnézegettük a gyorsaságikon, miközben ők pályát jártak, hogy mi hol fogunk forgatni. Meg Laci nyilván megnézegette kamerával, meg drónnal is, hogy mik a legjobb helyek. Úgyhogy rohangáztunk nem keveset, de hát ők azért ahhoz, hogy ezt ma tréningeztek összesen 5 pályát, 12 óra 58 percet tréningeztek, jártak pályát, és 675 km volt, amit a Dávid mondott, hogy annyit mentek. Fél 10 is elmúlt már, volt még egy ilyen RC-s csapatvezetői Zoom meetingünk, ahol még pár információt megosztottak velünk, amik még esetleg változások, vagy az elmúlt napokban történt változásokat beszéltük át. Úgyhogy tényleg most már kellően fáradtak vagyunk, fiúk már is mentek aludni. És hát holnap már úgy folytatódik a nap, hogy még pályabejárás is van reggel, de utána már kezdődik az úgynevezett free practice, utána a qualifying stage, ami a rajthelyeket dönti el, és este egyébként már van az első gyorsaság is, igaz, hogy csak egy 2,5 kilométeres ilyen Mickey Egér stage, egy ilyen rallycross pálya itt a Service Park mellett, de akkor is már éles verseny van holnap, úgyhogy nekünk is húznunk kell aludni, és holnap folytatjuk, jelentkezünk. Jó volt minden, csak azért most már egy a 3 nap már húzzuk a belünket, de hát ezt szeretjük, ezért csináljuk. Na, most már tényleg eljött az a pillanat, amire várunk fél éve. Elkezdjük az éles versenyzést a Rally Európa bajnokságon Martinnal és Dáviddal. Már a tegnapi nap folyamán ugye volt egy éles gyorsaság, ami beleszámít a versenybe, egy 2,5 kilométeres itt a kis rallycross pályán ezen a Mikolajki arénán, ahol egyébként a kategóriában 6. helyet jöttek a 12-ből, ami szerintem tökéletesen megfelel annak a tervnek, amit előre kitaláltunk. Azt hiszem 2,5 másodperc hátrány van az elsőhöz képest, tehát az minimális. Mindjárt hozzák az autót, ugye Parkfermébe volt egész éjszaka, és akkor reggel van most egy 4 órás szerviz, azzal csak a gumikat szereljük át a kocsi, mindent belepakolunk, még a kamerákat berendezzük, és akkor neki indulnak egy körnek, ami nem kevesebb, mint 70 km, majdnem 60 valamennyi, 3 gyorsasági, ami ugye azt kell tudjátok, hogy ugye elég sokat mondogatom mostanában a Parkfermébe, hogy egy-egy nemzeti bajnoki az összesen 90 km szokott lenni, vagy max. 100. Itt egy ellenfelek már jönnek ki. Itt egy körben mennek 60 valamennyit, úgyhogy a mai napunk a 120 km gyorsasági lesz, ami azért azt gondolom, hogy egyébként is óriási terhelés. Ebben a jelenleg 33 fokos árnyékos időben murván meg hatványozottan nagy, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy fizikailag jól fogják bírni, és itt jön elő majd annak az előnye, hogy kíváncsi vagyok az ellenfelekhez képest, hogy
Az, hogy Martin is, meg Dávid is ugye edz folyamatosan, és erről már a korábbi részekben volt szó, az most remélem, hogy majd kamatozik, hogy ők nem fognak elfáradni, ők nem fognak dehidratálódni, stb. Nyilván lesz velük víz, adunk nekik mi is, tehát mindenki mindent megtesz azért, hogy bírják, de szerintem itt fizikai fáradtság fog nagyon gyorsan előjönni, és nyilván az autóknak is ez egy elképesztő megterhelés, maga a murva, maga a meleg, meg az ilyen jellegű murva. Főleg ugye, hogy azt már tegnap is láttuk nagyon sokszor, meg tegnap előtt is, hogy a lassabb kanyarok nagyon kimélyülnek, és a kétkerekes kocsival egész egyszerűen húzod a haspáncélt, a kartervédőt a középső részen, és csak esztergálsz a nyomban. Viszont ha meg nem a nyomban mész, akkor meg annyira a puhába mész, hogy ott meg azért akadsz el. Úgyhogy nem egyszerű menni ezen a szakaszon, vagy ezeken a szakaszokon, úgyhogy nagyon bízom benne, hogy ügyesek lesznek. Mi Lacival megyünk és forgatgatjuk őket, amennyire tudjuk, és majd mindig bejelentkezem, hogy éppen hogy állunk, meg mi az aktuális helyzet, és nyilván mostantól majd meg kell szoknunk, hogy EB-n hát nagyon kevés helyen beszélgethetünk velük, mert ugye nem lehetünk a közelükben hivatalosan, tehát majd ilyen szervizparkokban megszólaltatjuk őket, hogy éppen mi a helyzet, hogy vannak, hogy érzik magukat. Úgyhogy tényleg megindulunk most már keményen. Padlóból, hosszú bal 2 tempó levág, bal 2 tempó levágból a 300-ra bal 2 5. minuszos, bal 2 5. minuszos, ki is fordult a bal 2-be. Figyelj, beszéltünk a útsó előtt, úgyhogy a napot már kartervédő le. Napot már nem kell értékelnünk, viszont azt azért értékeljük, hogy az utolsó 2,5 kilométeres gyorsaságin a közvetlen jelenleg legnagyobb ellenfelünknek, a németnek sikerült 3 másodpercet adnod, úgy, hogy igazándiból a nap addigi részén 120 kilométeren vagy 100 kilométeren 7 másodperc volt a különbség, tehát 5-tel fogunk kezdeni. Ugye ezért is mondtam, hogy figyeljünk oda, meg te is mondtad, hogy figyeljünk oda, ezért is cseréltetek kereket. Hogy értékeled az utolsó kis rövid bohóckodó szakaszt, ami láthatóan azért nem bohóckodó mégse? Igen, hát sok múlik rajta, hát nagyot lehet nyerni, nagyot is lehet veszteni rajta. Én annyira nem kedvelem az ilyeneket, de hát ez volt az utasítás, hogy meg kell húzzuk, úgyhogy megpróbáltuk meghúzni, egy kicsit pontos volt, átjöttünk rajta, úgyhogy várjuk a napot, nagyon pozitívan a holnapit, mert szerintem a mai napunkat azt tényleg aláírtam volna reggel, hogyha ezt így tudjuk teljesíteni. Holnap azt az egy pozíciót erőből megpróbáljuk mindenképp, nagyon remélem, hogy sikerül. Hogy érzed magad így az első, jó, hogy mentél már EB futamon, természetesen tudjuk 3-on is, de az első, amikor teljes szezon, megvan az első versenynap, nagy figyelem hárul mindannyiunkra, RC3 Juniorra, rád is, nagy a nyomás, mindenki tőled várja, a csapat is, én is, Dávid is, nyilván a támogatók is, Laci is a kamera mögött. Hogy viselted a nyomást? Mert egyébként azt láttam rajtad, hogy egész nyugodt vagy, tehát gyakorlatilag a csapatból a legidekesebb én voltam, tehát Laci tudjuk, hogy neki nincs pulzusa, Dávid egész jó kezelte a napot, én idegbajos voltam, de te hogy élted meg az első napot? Azt gondolom, hogy rengeteget nevettünk a Dáviddal. Minden etapot igazából próbáltuk nem erre koncentrálni, hanem elterelni a figyelmünket, hogy tényleg kicsit feltöltődjünk, ellazuljunk, és amikor odaértünk a gyorságira és megkaptuk azt, hogy akkor van mondjuk egy 5 percünk vissza, akkor teljesen arra fókuszáltunk, hogy na most akkor gyorsan kell menjünk. Nagyjából ennyit tudok elmondani.
tényleg imádtam az egész napot, nagyon-nagyon jó, hogy itt lehetek, nagyon köszönöm mindenkinek, nektek is a munkátokat, mert hát te is nagyon sokat segítettél nekünk. Laci is ugye kurzus nélkül jön itt velünk egész nap, és a nyugalma jön mindenkire, és az is nagyon jó, meg hát azért a jobb oldalon ülő fiatalembernek is szerintem nagyon nagy köszönet. Most így fejül azt adja. Mert tényleg az a munka is, amit ő elvégez, szerintem az se kicsi. Azért az autóval is voltak problémáink, a szerelgetnünk is kellett kicsit. Abba is nagyon sokat segített a Dávid, meg tényleg nagyon tudok rá támaszkodni, mert egy darab hibát nem tudnék elmondani, amit csináltam. Hagyjuk is a pöcköt vacsorázni, mert ugye neki is most ennyi ideje van, aztán utána húz aludni Dávidkával együtt. De lehet még Dávidot megszólaltatjuk. Gyere ide, navigátor, ha van egy perced! Még van 34 perc. Mesélj Dávid egy picit, mert Martin elmondogatta a napot és nagyon pozitívan nyilatkozik, de rajtad is azt láttam, hogy mosolyogva szállsz ki, és ugye ezt kértem a nap elején, hogy próbáljuk meg élvezni, és én azt látom, hogy mindketten, illetve az egész csapat élvezte. Azt már elmondtuk a nézőknek, hogy a legidegesebb a csapatból én voltam egész nap, de azért nem érdekes, mert én így élem meg, de hogy te is mosolyogva szálltál ki bármikor, amikor találkoztunk. Ez abszolút így volt, és azt mondtam Martinnak, hogy talán veled versenyeztem utoljára ennyire nyugodtan. Én ma úgy keltem fel, hogy teljesen nyugodt vagyok, tudtam, hogy nem kell rohannunk, hanem kivárjuk azt, hogy mi lesz, meg hogy ez az a sebesség, amit megbeszéltünk, hogy használunk, az hova lesz elég. Ennek ellenére Martin nagyon élvezetesen vezetett, úgyhogy én nagyon-nagyon élveztem. Az a szint, amit én elképzeltem erre a versenyre, azon ő most már annál már gyorsabban megy, pont ezért nagyon élvezem az egészet. Alapvetően azért Martin is, meg én is elmondtuk már, hogy a nap elején ezt az 5. helyet gond nélkül aláírtuk volna juniorba. Főleg úgy, hogy tudjuk, hogy most már csak 5 másodperc a 4. hely. Ugye megvan az első bajnoki pontotok, hiszen az első 5 kap bónusz, tehát az első napért már van pontunk. Szerintem ezek nagyon-nagyon komoly dolgok így elsőre, főleg úgy, hogy 2 Mikulás rali van a gyerekben Murván. Ide jöttünk, és nem, hogy nem vallunk szégyent, hanem tényleg az van, amit megbeszéltünk előre. Erről mi a véleményed egyébként, hogy számoltál ezzel, hogy lehetünk itt, vagy féltél tőle, vagy előbbre vártad magad titkon? Nem. Pont ide. Tehát a Martinnal útközben beszélgettünk, én mondtam, hogy statisztikailag kiszámolva, ezt a hülye szót használva 5. helyre várom magunkat, hogy nagyságrendileg, viszont érzem azt is, hogy akár itt a holnapi nap lehet szerencsénk, és akár még egy dobog közelébe is be lehet kerülni. Ha ezt a szintet hozzuk, akkor meglátjuk, hogy mit csinálnak majd az elejében a többiek, lehet, hogy lesz ott még valami, mert általában szokott lenni utolsó nap, mindenki meg akarja picit jobban húzni, úgyhogy bármi lehet, én beszeretnék húzni egy 3. helyet a végén. Nyilván nekem is ez a titkos vágyam, és azt is tudjuk, hogy Martin is ugye elmondta, hogy úgy áll neki, hogy a 4. helyet erőből megpróbáljuk, és onnantól meg már nem rajtunk fog múlni, mert az első 3 azért azok már viszonylag távol vannak. Még egy záró kérdés, mielőtt elengedlek téged is vacsorázni. A holnapi napon a második kör azért nem lesz annyira barátkozós, mert 4 szakasz, ebből az egyik egy kis városi, igaz, de tudjuk, hogy a 2,5 kilométerre lehet 3-at adni, tehát szerintem lehet sokat hibázni majd a 2 kilométeren Varsóba, viszont ahhoz van egy 270 kilométeret a 4 gyorsasági, hogy arra a körre készülsz valami mással, hangulat, kaja, pia, hozzáállás, hogy tartod évre a 13-as? Hogy tartod Ébred Martint arra a 13-as gyorsaságira, ami előtt 150 km-et apot mentek, majd egy gyorsaságit, és onnan még 140-et? Fülesre beteszek zenét és hallgatjuk. Most is ez volt, etapokon lehet rányomni az átbeszélőre zenét, úgyhogy hallgatni fogjuk a zenét, meg beszéljük azt, hogy mit fogunk csinálni, és végigcsináljuk. Akkor most tudkóra tudom, hogy a nézők rögtön azt kérdezik, hogy mit hallgattok. Aiko. Aiko ane, chakimo fina anane, chakimo fina ne. Nagyon igényes a csapat, bocs. Igen. A jobb egy padló korán, és 200-ra. A bal 2 negyedik mínuszos, bal 2 4 mínuszos, a bála mögé aszfaltra megyünk, és 50-re. A bal egy bent tart fékes szoros, és jobb 6 a Murvára. A bal egyet bent tartott fékezet, jobb 6-tal mész a Murvára. A 100-ra.
hátra, ki is bukkan, 30 lefele, szigorú bal 2 harmadikas, szigorú bal 2 harmadikas, nagyon jó, nagyon hosszú jobb, 21, nagyon levág az eleje. Ez most így ennyi volt, majd nyilván beszélünk velük, és akkor elmondják, hogy mi történt. Kíváncsi vagyok, hogy neki mentek-e valaminek, és attól tört ki a kerék, vagy csak simán bármi egész egyszerűen nem bírta a terhelést, mert sajnos az is benne van. Ezt azért tudjuk, és már a nagyok között is hullottak ki ezen a gyorsaságin elég sokan, úgyhogy sajnos ez nagyon benne van. Hát szomorú a sztori, de az öröm az örömben, hogy látszott, hogy a tempó megvan, az eredmény ott lett volna, ugye az 5. hely járt volna hivatalosan, a 4. most megszerezték erőből már délelőtt, úgyhogy igazándiból az megvolt. A 3. lett volna így az ajándék, hogy a norvég pilótának is technikai problémája lett, de hát ezért mondtam, hogy ez az utolsó pillanatig nincs lefutva. És még azoknak sincs, akik kijöttek elől a gyorsról, mert még azért van egy 70 kilométeret apjuk, vagy 80 onnan lefele, meg még kell csinálniuk egy gyorsaság itt bent Varsóban, úgyhogy sajnos ez sosincs lefutva ez a buli. Úgyhogy elmegyünk értük, összeszedjük őket, aztán mesélünk. Most, hogy úgy nézünk ki, mint akik éppen utaznak nyaralni sok táskával. Mondasz valamit, Martin? Elmeséled a szegény nézőknek a sorsunkat? Vagy főleg a tiédet? A tiéteket? Nem nagyon tudok mit mondani, mert én tényleg azt gondolom, hogy mindent megpróbáltunk, mindent megtettünk. Felkészültünk a versenyre. Legjobb tudásunk szerint mindenki tényleg oda tette magát, csinálta a dolgát, amit megbeszéltünk, azt próbáltuk csinálni mindannyian végig, és hogy az utolsó lényeges gyorsaságén a vége előtt pár kilométerrel eltörik a kormány összekötő. Ezt én nagyon nehezen tudom feldolgozni. Egyelőre még nem is sikerült, de hát nem tudom. Nehéz. De itt már az éltél meg elég sok ilyet, kiesések verzióit. Te hogy vagy? Én már Liepályába gondolkodom. Én ezt már elengedtem, kiszálltunk az autóba, Martint kérdeztem, vége? Vége, akkor fölment, azt át is állítottam a Liepályára. A nézők meg egyébként én sem vagyunk teljesen tisztában azzal, hogy mi történt a kocsi elejével, mert ugye arról még nem tudtunk beszélni, hiszen ma alig találkoztunk gyakorlatilag. Azt elmondjátok, hogy mi történt a 11-es gyorsaságén? A 11-es gyorson annyira kijárták már az erőtök, hogy igazából egy ilyen hullámvasúton mentünk végig, vagy hát mint a két árokba próbáltunk volna közlekedni. És folyamatosan repkedtek ki előkhárító darabok ide-oda, aztán, mint ahogy láttad is az előbb, igazából megvan mindenünk, csak benne bepakoltuk az autóba, mert leszakadtak, aztán nem akartuk itt húzni a földön. Úgyhogy szegény kis kocsink már nagyon foszlott a végére, de hát a pályák a második körre már olyan állapotban voltak, hogy körülbelül traktorra kellett volna rajtuk közlekedni. És azt mondtátok, hogy a 12-es, tehát az ezelőtti utolsó adta meg a kegyelemdöfést. Egyébként nagyon sok erőtnek is, meg nagyon sok nagy autónak is, meg kisebbnek is. Az annyira tönkre volt már téve? Olyan felütéseket éltünk át mi is, ami azért váratlan volt, és
és tényleg kész csoda, hogy átment rajta az autó, és utána megcsináltuk ezt a közel 120 km etapot, ennek a gyorsnak a 70%-át. Vállalhatatlan szinten tönkrement a pálya, meg semmisült. Aha. Ami tönkrement az autóban, az egy kormányösszekötő, tehát egy nem annyira drága alkatrész, de hát sajnos ettől ugye a két kerék nem egy irányba akar menni, igaz? Így van, hát itt pedig egy ugrató jöttünk át, ami igazából sokkal kisebb volt, mint amekkorákat tegnap repkedtünk, éppen hogy elemelkedett az autó. Utána volt egy hosszabb egyenes, és ott már éreztem, hogy nem nagyon tudom irányítani az autót, és a végén pedig egy ilyen szigorú jobb kettes kanyarunk következett, amire féktávon próbáltam ráfordulni, és az volt a szerencsénk, hogy bal oldalra volt egy bekötő út, ahol az utolsó pillanatban be tudtam rántani az autót, és ő is igazából oda akar befordulni, mert hogyha az nincs, akkor elég nagy sebességgel vezettük volna le a fákat, úgyhogy az a szerencsénk, hogy ez nem így lett, mert akkor mi is nagyon megsérültünk volna, meg az autónk is. Jó, hát srácok, egyelőre ez van, majd még azért a hotelből bejelentkezünk, vagy valami. Addig meg itt ápoljuk a sebeinket. Hallgatunk zenét, lájko. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Partnerünk a Hedó Kft. Az út, ami összeköt.